Tordai Attila tanár úr javaslatára jelentkeztem a Magyar Felnőtt Képzési Centrumnál az oktatásra, képzésre. Igazából névnapomra kaptam egy utalványt, és azt váltottam be. Családunkban már mindenki vadász, férjem is, és apukám is vadászott, nagyapám is vadászott, és úgy gondoltam, hogy én is ezt a hagyományt szeretném követni. A felkészülés először azt hittem, hogy sokkal könnyebb lesz, de aztán rájöttem, hogy nagyon sok szakmai tulajdonságot el kell sajátítani. Nagyon sok információval tisztában kell lenni, hiszen egy fegyver a kezünkben az nem játék. Felkészítettek teljesen a vizsgára, úgyhogy állunk elébe. Mindent megkaptam, minden segítséget ahhoz, hogy megfelelően tudjak felkészülni. Legelőször itt ragadtam puskát a kezembe, otthon már láttam, de még nem használtam. Féltem egy picit, de az első lövés után rájöttem, hogy ez nem is olyan nehéz és nincs mitől. És így, hogy a háttérben az oktatók is bátorítottak és segítettek, és ezzel sokkal könnyebb és magabiztosabbá váltam. A lövészet nagyon jó volt, a tanárok rendesen felkészítettek, és rengeteget gyakoroltunk. Szerintem ez egy szép sport, érdekesnek találom, igazából szeretek így itt a természetben lenni, kizökkent a munka zajából. Szeretném a hagyományt továbbvinni, sikeres vizsgát szeretnék tenni, nagyon várom már, és igyekszem felkészülni, és megfelelően készen állva levizsgázni.